Converging heat. Melegszik a helyzet. Itt a tábla! Megvan a tábla, srácok! Hiro Mikoshiba's murder was sparked by the bullying of Toshiro Ihara, who committed Ő lett suicide 4 öngyilkos. years ago. A mellette lévő kergette The graphic öngyilkosságba. video that hit the net showed the world how Toshiro's father, Akihiro Ihara, had brutally avenged his son. Ő megbosszulta. We also know the father had accomplices. Ők a társai. On October 7th at 6:30 a.m., they forced Mikoshiba into a vehicle, took him to an abandoned building, and gravely injured him. Then, around 7:30 a.m., the time frame when Ihara killed Mikoshiba, Újra the other átnézzük az ügyet. conspirators were probably nearby. Nagyon jól csinálnak összegzéseket, mert azért közben is el lehet veszíteni a fonalat. At the same time, 30 kilometers away at Ikebukuro Station, a man who looks like Ihara is caught on camera. We'll call that guy the stand-in. The stand-in made sure he was in front of the cameras for more than an hour. És before egy ordering órán them keresztül jól látható helyen a The kamerák same előtt night volt, he és was várt. on. Így el is terelte a After committing figyelmet. sexual battery on that train, he meets the real Ihara in the camera's blind spot, and they change places. That's how he established a false alibi for Mikoshiba's murder. And to achieve this, the victim, Yui Mamiya, had to have De srácok, hogyha csak az egy blind spot van, akkor ha visszanéznénk a biztonsági felvételeket, akkor látszana, hogy beáll oda, ahol helyet cserélnek, nem? Csak eddig azt nem keresték, mert ugye végig azt hitték, hogy látszik. Nem igaz? Tehát a kamerán látszania kell. Well, one person that comes to mind who might be the key to all this is Yoko Sawa. She's a teacher at Seiryo High. She was the only adult Toshiro-kun ever told about the bullying, and she supervised Mikoshiba as a teacher before he disappeared. Mindkét sráchoz köze van. Tudott a bullyingról, és neki volt a supervisora. Those trespassers at the murder scene were also from Kurokawa. Since they're all about the same age, it's possible they were all classmates. So you're saying these classmates are also Ihara's murder accomplices? If we consider Yoko Sawa the central link, that's very possible. We do know that as a teacher, she felt deep remorse for Toshiro-kun's suicide. Igen, ezt tudjuk, Maybe she srácok. recruited her old classmates to help Ihara take his revenge. Yeah, best not to rule that Tehát out. ez a tanárnő a központi szereplő. That's not the case. Ismerte a halottat, It's just a bulit, a másik halottat, she's passionate, a zaklatottat, responsible. a She's always putting the kukkolókat. students first. I know she regrets the past, that a student died on her watch. And now another of her students, Mikoshiba, is found murdered. So if it turns out she's Ha involved tudott in a that, zaklatásról, bosszúban segíthetett a megölésében ever again. Mikosibónak, nem? Yagami. I'm going back to Ijincho tomorrow. The plan is to bring up Mamiya's name to Sawa-sensei and see how she reacts. Until then, let's not jump to conclusions about her involvement. All right. Beszarok, bazd meg. Can I chime in real quick? I was looking into Kurokawa Academy and I stumbled across something that... Na, a sulival kapcsolatban találtunk valamit még. That. Well, it happened 13 years ago, but there Igen. was an attempted Wow, wow, suicide. wow, wow, erről tudunk, igen. A third year jumped off the school's roof after... Erről being mesélt thoroughly nekünk Szava. humiliated. 13 évvel ezelőtt valakit szintén zaklattak, aki öngyilkosság kísérletet tett, és mai napig kómában van. Ugye? Mai napig Actually, kómában. Sawa-sensei mentioned that. She said it was a boy in her class. Right, A that's saját gotta be the same osztályában, és hogy case. azért lett elvileg tanárnő Sawa-sensei, hogy ő ne kövesse el ugyanezt a hibát, amit utána ugyanúgy elkövetett. Huh, and all that info's on the net? It wouldn't be normally, but his mother happens to be vice minister of the Ministry of Health. Ever heard the name Reiko Kusamoto? Not once. I have. Az It was on the egészségügyi news. They were talking about her and her son. miniszter az anyja annak, aki kómában van? What? Vice Minister, helyettes. Az egészségügyi minisztériummal volt dolgunk az előző játékban is, nem?
Érdekes. Sokszor köszi az 58 hónapot, bizony hamarosan elérjük azt is. Moha. Seven Ply TTV, köszi az 1 évet, GG a batchhez, Amor köszi a giftet, Pepe köszi a 11 hónapot, PTR köszi a feliratkozást, Máté Lekner. Oh. Köszi szépen a támogatást. Nagyon köszi. Patrick Go köszi a 2 hónapot. Köszi Máté még egyszer. Igen. Well, do you remember the uproar in the health ministry when Vice Minister Ichinose got arrested? Ott van. Apparently, his successor couldn't contain the resulting chaos, which is when Kusamoto-san got tapped to lead. They couldn't afford another criminal scandal, so her promotion was out of the blue. She was a safe choice, a veteran with tenure Szóval a and experience. Gebasz után, Not to mention her son's ami az tragedy, első people részben see her as volt, a more sympathetic figure. Very ő lett popular. a... She's kind of a new generation heroine, so to speak. Is any of that relevant to the case at hand, though? Who knows? But Reiko Kusamoto and Ahara both have children who were bullying victims. I don't think that's a connection we can afford to overlook, if you ask me. Okay, so Kusamoto's son. What exactly happened to him? Let's see. Ez nagyon érdekes, Bullied srácok. by a fellow third year at his school, Shinya Kawai. The records say he harassed Mitsuru-kun every day, in and out of school. Well, one time he even stuffed dirty rags in his mouth. That's so cruel. Nagyon Yeah, szopatták the teacher was az a real egészségügyi piece of work. miniszter fiát. Apparently he knew, but he just smirked and said, "Don't overdo Hívjuk it." miniszternek mostantól. Oh, I remember now. The media pounced on that one hard. If they were classmates, then both Sawa-sensei and Mamiya would know about this. And maybe because they couldn't save Mitsuru-kun, their guilt left them open to Ahara's persuasion. Tehát mind a két embernek, a bugyi fogdosottnak és a tanárnőnek is az életének a része volt egy relatíve végzetes That'd be zaklatás. helpful. In the meantime, És hogyha Ehara a saját fiával kapcsolatban, aki öngyilkos lett emiatt, ezzel próbált hatni rájuk, amit könnyedén megtehetett, hiszen rendőr volt, és tudhatott arról, hogy ők átélték ezeket a dolgokat, akkor úgymond meg lehetett bennük a hajlandóság arra, hogy segítsenek neki mindenben, hogy elintézze ezt a dolgot, és bosszút álljon. Nem? Logikusnak hangzik ez a kapcsolat. Pintér János, köszi az 5-ös subgift-bombot. Nagyon köszönjük a többiek nevében és haver, hogy támogatod a csatornát. Köszi szépen. Továbbra is az a kérdés, hogy kinek az érdeke volt videóra venni egy gyilkosságot? Ez egy remek kérdés. Ez egy űr. Ki vette videóra, és kitette fel a netre? Mert ez az egész, amit elmeséltünk, ez az egész elejétől a végéig, az összeesküvéstől és a tökéletes tervtől is, úgy, ahogy van, működött volna. Nem kellett hozzá a videó. Sőt, igazából csak problémát okoz a videó. Ki tette ezt? Érdekes. Na vissza. Göreszket. Hű! Bocsi. Na? Kapta? Bassza meg! Dodge! Ez mekkora paraszt! Ez double kill lesz, jó? Na gyere csak! Öcsém, jó gyorsan elenged! Úristen! Tedd le! Tedd le!
Tedd már le! Tedd le azt a szart, gyorsan! Bassza meg! Bitch slap! Oké. Oké. Really, guys? Azaz. Gördüljünk tovább. Itt van egy lila ellenfél. Elszomorító, elkeserítő. Jó, milyen arany! Úristen, és betonkalapács van nála, de miért? Micsoda dodge? Ez már nem volt dodge? Áú, semmi gond. Jövő van. Azt a micsoda parry, te jóságos ég! Kapta. Atom parry volt. Az a perfect dodge miatt van. Ez is jó dodge volt? Szép, szép, szép. Hát csak egy HP csíkja van. Vagy hát egy se. Baszó. Mi azt a kurva? De jó volt a timing mind a kettőnél, te jóságos atya úristen! 50 000 yen volt nála? Wow! Oké. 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 Szerintem ez már lefekvős. Azaz. Analóg a műba. Analóg. Analóg. Köszi szépen. És Pinterenes köszi a 11 hónapot is. Rest on couch. Igen, ez jellemző lehet, hogy akin aranyöltöny van, annál betonkalapács van. Valami összefüggés kell, hogy legyen. Meg a sok lé is indokolt. Wait a minute. What? Yo, took your sweet time, but I got the gist of it. You're going to Ijincho, right? To meet with Sawa-sensei? Kaito-san, you do realize that only I can meet her. You can't get into the school. I know, but if you end up taking it off campus, can you at least call me this time? Don't you understand the situation? Sawa-sensei might be tied to murder. You sure you understand it? Come on, she would never do that. That a fact? Egy Kaito inget akarsz So szerezni? happens I'm a great judge of character. Amúgy, ja. To women. Sometimes I forget who I'm Adná. talking to. Ó, tényleg, közben Jani megosztotta a tech videónkat. Ez egy nagyon aranyos tech videó volt, és én is retweetezem. Majd nézzetek rá, érdekes. Ez nekem is új volt. Szóval, Head to Ichinjo. Tehát megyünk vissza Yokohamába, srácok, mert most már ott kell tevékenykedjünk. Hogy nem vennék fel egy ilyen inget a következő Lost Judgment streamre? Nem tudom, honnan lehet venni. Amúgy szívesen. Miért ne? Nem is rossz ötlet. Úristen, mennyien vannak, agyon merem. Közben, na mindegy, a neten biztos lehet kapni ilyen. Milyen ingnek hívják ezt szerintetek? Yakuza ingnek? Hello! Oké, azt hiszem most kígyó stílusban harcolunk. Nem érő? Igen, kígyóban jó lesz.
Szép. Vonat. Én szerintem szépen lassan elsétálok ide. Felveszem ezt a kerékpárt, szépen lassan visszasétálok, és megalázom bele a dagad segget! Majdnem jó volt. Gyerünk, Peri! Peri! Nem jön be a Peri. Jó. What a waste. Itt tényleg kaptunk valami gírt? A gíreket nem is néztük meg. Gear. Ja, nincs gírünk. Hogy állunk skillekkel? Skill 41 000. Úgy paraszt dolog, de 40 000-ből, tehát így erre az egészre, tehát csak damage-re elkölteni az összes skill pointot, amíg csak van, az egy nagy hülyeség lenne. Soha nem csinálnak ilyet, ennél sokan meggondoltabbak vagyunk. Szóval kell egy taxi, ami pont az ellenkező irányban van. Áó. Let's go. Cosplaying van, de az gagyi, de nem igaz, hogy nincsenek ilyen hímzett ingek, vagy szerintetek ezek ilyen baszott drága cuccok? Ha? Well, first stop, it's gotta be Chinatown. Can't face Tsukumo on an empty stomach. Never a dull day for you, huh, Kaito-san? It's the selection, man. I've already worked out the math. Csak ilyen I tigrises figure if I találok. get 4 or 5 places a day. What? What's up? Check that out. It's Akutsu. Itt vannak Akutsuék. Kamurocho thugs are looking pretty out of place here. Yo, Ezek Kamurochóból. Akutsu! What are you fools Az új doing banda. in town? De mit keresnek Yokohamában? Don't ignore me. It's Kaito. Fancy seeing you here. I'm kind of busy here, man. Catch you later. What an asshole. Ijincho's a long way from home. And he's traveling with a small army. Would he have come all this way because of us? Nah. Keresnünk kell egy ilyen inget. Off guard. He's not out here for us. Keressetek ilyen inget. Gotta be something else. But something's not right if they're just cruising around. Mit keresnek itt? Területet akarnak foglalni Yokohamából? Összedumáltak volna azzal a bandával, akik itt vannak? Okay, operation. He brought too many guys for it to be something more personal. Össze akarnak csapni az itteni bandával? Kamurocho streets can be tough. Maybe they gave up. Well, whatever they came out here to do, we ought to keep our noses the hell Nem out tudom, of Vexkő. business. Lehet, But you better hustle. You're gonna be late for class. I'll catch you after school. hogy holnapra meg lesz. Bobby, az későn van. Ezt azonnal kell. Szava Sensei-t kell megkeressük az iskolában, srácok. Úgyhogy a suliba megyünk. Diákok! Az kitört! Micsoda, Perry! Micsoda dodge! Az
lehet, hogy mellé ment. Ez már nem ment mellé. Steven Seagal. Really, guys? Oh, yes! Mi van? Mi van? For real? Óvatosan. Ó, tényleg? Na, lássuk tovább. Jaj. Meg lesz. Meg is van, szerintem. Ezzel a támadással Rip. Ez jó az a támadás, nagyon-nagyon jól megtanultak ezt az ötöt. What a waste. Áú, büdös paraszt! Rohadt anyját. Oké, megjöttünk. Kap be. Megjöttünk a suliba. Halló? Amasawa? Ó, ez a detektív klub. Oké. Szarok rá. Irány a tanárnő. Aki a második emelet fakultatív szoba. Faculty room. Liftó. Nem tudom, kolbászszalámi nem kell ugyanolyan színű legyen, de legyen mondjuk Európából, és legyen annyira hasonló, amennyire csak lehet. És gusztustalan. Megnézem át. Oh. What is it, Yagami-san? Sensei, do you have a minute? I saw the video of Mikoshiba-kun. Tényleg? Hol So láttad? you did. That video, right? Szóval látta a videót. Tehát tudja, hogy mi a I thought helyzet. Ehara-san was convicted for a sex offense. How could he be in that video killing Mikoshiba-kun? Na hát te sem érted. But then that video looked so real. Most likely it is. As you unfortunately had to witness, Ehara-san committed murder with his own two hands. Which means as far as the groping that day goes, there's some deception at work. Elárulja neki, hogy azt gondolja, Are hogy you trükk familiar volt. with Ehara-san's victim in the case? Her name is Yui Mamiya. I don't think I recognized her, no. 13 years ago, she attended Kurakawa Academy. Jó, várjátok, az igazi Her nevét nem maiden tudja. name is Yui Suzuki. Yui Suzuki. Just a minute. Are you saying she was the one Ehara-san groped? A lánykori nevét You ismeri. do know her then? Azt hittem, hogy Were you bekamuzza. two classmates? We were. In our third year of high school. Osztálytársak voltak. I had a hunch.
You didn't know she was the victim of that whole incident? I mean, it's just so hard to believe. Szóval nem tudta, hogy ő volt Does az this all seem áldozat. like a wild coincidence Meg to ugye you, csak Doc? akkor esett le neki, hogy Your ismeri a old nőt, students amikor a lánykor nevét mondtuk, de ez már jó, hogy nem hazudott erről. At a station with 3 million daily travelers. Kísértetek a nélnál kitartás. What are you implying? I'm saying your old friend Yui might be cooperating with the Harasan. As in, she only played the part of a victim. She might have even known it was all to hide a murder. What? De akkor ő is benne Why? van. Why would she do that for him? Úgy tűnik, mintha nem tudna a kapcsolatról Mamia és Ehara között. De azt engedi következtetni, hogy ő is benne van, nem? Igen. Bár gyanúsan viselkedett volna szerintem valamennyire, hogyha tudna erről az egészről. From where I'm sitting, Sensei, you're connected to Ahara and Yui Mamiya. I just need your help figuring out what that connection is. Yagami-san, please. Are you implying I was some kind of liaison between them? Well, Sensei, what was your relationship with Yui Mamiya? Were you close? Or would you say classmates covers it? The two of us were never really that close. Azt mondja, nem álltak olyan To be közel honest, egymáshoz I didn't really Mamiával. like the group of kids she hung out with. I guess you could say we didn't have the same interests. When was the last time you saw her? Did you have a high school reunion by any chance? They held a reunion around the time I graduated from college, but I didn't feel like going. That same class bullied a kid into jumping off the roof. Abban az osztályban, ahol ők jártak, ugye You volt haven't seen a any of your lebénulós classmates öngyilkosság since you all kísérlet. graduated from Kurokawa? That's right. Okay then. The thing is, Azt állítja, hogy ő nem vett részt osztálytalálkozón. it is kind of loose, but it's there. They have one thing in common. What? In both of their pasts, someone they knew was bullied to the point of attempting or committing suicide. Ahara-san lost his son, Toshiro-kun, and as for Yui Mamiya, it's her classmate, Mitsuru Kusamoto. That could be a factor, especially for Mamiya. It's possible that Ahara-san would be a sympathetic figure to her. Maybe enough to help construct an alibi for his revenge. A kapcsolatra próbálja felhívni a figyelmét most gyakorlatilag Groping victim. olyan szinten, hogy What do you think? Does it have any merit? Or hát do ha I ezzel fear kiszedünk for all valamit, elmagyarázzuk, hogy miért gondoljuk azt. Sawa-sensei? We're Kolbász just waiting salami? on you to Vettem. start the staff meeting. Sorry, I'll be right there. What happened 13 years ago at Kurokawa? That might be the last piece of the puzzle. What about Yui Mamiya? How'd she react when Mitsuru Kusamoto tried to kill himself by jumping off that roof? Kiüldözte le a tetőről azt a csávót, aki 13 éve kómában van. To Ahara, every unanswered question is Az a victory utolsó for that puzzle man. darab. He's only a step És mi away köze from volt walking Mamiának az forward. egészhez? And I know Mamiya had other conspirators. It took more than one person to murder Mikoshiba. They're still at large, even as we speak. I'll be honest. I came here today with the suspicion that you might be more involved in this murder than you're letting on. A suspicion? Nothing you've said has made me feel any better about it. And what should I do about that, huh? Győzzél meg arról, hogy nem vagy egy szemét kurva az. Jézusom. How are Ahara-san and Mamiya connected beyond what I've Mi a already figured kapcsolat out? Ehara és Mamiya között? I A think you bugyin have the kívül. key to that answer, even if you don't know that you're the one holding it. It's like a lock, and until I figure out how to get through it, I'm gonna keep picking at it. I told you, I'm late for a meeting. I'll be here when you get back. Have a good meeting. Suit yourself. Várj, hogy vége legyen a találkozónak. Miért nem mondta meg? Faszom, pedig az lesz az utolsó darab, ott fog kiderülni, hogy mi a kapcsolat. El kell mennünk. Ó, baszd meg, másik irány. Saori-sannak szólnunk kell arról, hogy ment Szavával. Halló? Hey, sorry, son.
It's Yagami. Hi Spike, köszi 31 hónapot. Hey, did you manage to talk to Sawa-sensei? Yeah, turns out she really was in Mamiya's class. And they were both aware of the suicide incident with their classmate. Good to know. While we're on the topic, Hoshino-kun got his hands on some new info. Let's hear it. The bully at Kurokawa High was named Shinya Kawai. Shinya Kawai-nak hívták, azt, aki lekergette a tetőről. Once he came of age, it looks like he worked here in Kamurocho. Wow. You really can find És a lot of Kamurocho-ban, onnan, ahonnan jöttünk, ott dolgozott, miután Kawai earned a reputation for talking about how he drove a classmate to suicide. Like he's proud of it. és büszke volt rá, hogy Maybe he thought he'd get a laugh in Kamurocho. Probably would. szóval Kawai was more or less a yakuza, though he never swore into it. I just sent you his picture. It was taken 5 years ago. 5 évvel ezelőtti képet küldött. What? This guy? You recognize him? Őt kereste, aki... Not too long ago, some Az arcade arcade host came őt asking his kereste. whereabouts. Emlékeztek? Ezt a csávót keresték, és azt mondták, 5 éve He did eltűnt. work at a girl's bar. És azt mondta az arcade vezetője, hogy kiderült, hogy meghalt. What business would RK have with him? De miért kereste az arcade? No. But their leader, Soma, said something about Soma azt mondta, Kawhi having meghalt. already been killed. Like he just vanished from Kamurocho a few years ago, and that was it. Wait, he was killed? Uh-huh. Kinda gives me deja vu now that I think about it. Here you have Kawhi and Mikoshiba, two known school bullies. Lehet, hogy őt is And they megölték, both mint end up Mikoshibát? murder victims? That could be for a number of reasons. It's not rare for people to disappear in Kamurocho. Lehet, hogy mind a kettőt Usually Ehara for ölte meg? money or women. Maybe that was the case for Kawhi. Lehet, hogy Ehara megölte őt is, We'll investigate Kawhi. a bit azért, more hogy on our segítsenek neki a másik end. ügyben a Dark lányok. dancing around. Word on the street will be loud enough to hear. Ha. Na jó, az így egyre érdekesebb. Mindjárt beszarok, ilyen nincs. How was it, Saori-san? What did Yagami-san have to say? He said he recently ran into some RK members looking for Shinya Kawai. Did he? He also said RK later told him Kawai had been killed. This is getting scarier with every new lead. Now that you mention it, I have seen people getting stopped and asked about someone all over town. But if those were RK on the hunt for Kawhi, could it have Lehet, something to hogy do az with our case as arcade well? dolgozott Eharával. Ők a maszkosak. I'm honestly not sure how RK could be involved in all this. I'm going out for a bit, Hoshino-kun. Do me a favor and keep digging up what you can on Kawhi. Wait, what? Sometimes you have to get out in the field. It can't just be Yagami-san. Vexkill, nem biztos, hogy 5 évvel ezelőtt halt meg ez a csávó. 5 évvel ezelőtt tűnt el. Most Saorival kell mennünk? De miért? Mikor utoljára ezt kellett tennünk? You don't mean you're going straight to RK for some answers? What else would I be doing? I need to know why they were looking for Kawhi. Then I'm coming with. I can't just let you do that alone. Don't worry. It's still light out. Az árkéhez I plan on akar staying in the menni, open. a bűnbandától akarja Besides, megtudni, hogy miért I'm alone. keresték. They'll be more eager to talk. That may be, but still, I'll just call you about every 10 minutes then. Oh, megint az lesz, mikor legutoljára Saori-szánnal kellett mennünk? Sure. Érdekes lesz. NFD köszi 61 hónapot, haver. Nagyon szépen köszönjük neked. Na hát erre nagyon kíváncsi leszek. Tender? Itt dolgozott először Yagami, emlékeztek az első részből, srácok? A Tender bárra, ahol a részeges nő volt. A tulaj biztosan ismer néhány arcade tagot. Szerintem fel lesz Kambei, már csak a nosztalgia miatt is.
Hé, és ez ő? Oh, is that Sari-chan I see? Ez a szerencsejátékos csaj, srácok, aki itt van a pultnál. Oh, hi. Say, aren't you one of Talk's lawyer friends? Ő Mari, Does nem? that mean he's on his way too? It's just me today. Aww. Fine by me. That means you and I get some girl talk time. Oh, Mari! that stings, Mari. Igen, tényleg, én azt beszarok. Place in your heart. Well, no one knows a lady's heart like a bartender. I guess you can stay. Jó tudni, hogy 4 évvel később még mindig iszik. Biztosan a whisky. Let's see. All these bottles got you feeling lost? Care for a few pours from Tox? It'll be our secret. Besides, a man with his tab can't complain. You're too kind. Okay. So I'm actually here to ask you, how can I set up a meeting with RK? Darn. So this wasn't a pleasure call? Nem. Hasznot fogok húzni a személyedből. Haha! True. And looking fancy doing it. Oh, please. You two are going to embarrass me. My apologies. I suppose being surrounded by such beauties has a timeless appeal, even at my age. I'll second that. Masuda here is looking at least a year younger. Was that supposed to be a compliment? Tényleg azt a Mariról elég sok mindent megtudtunk az előző If you gameből. got any younger, you'd be much too handsome. What's a girl to say? And I'll second that. Mennyivel kedvesebb itt amúgy Saori-san, mint az irodában? Na, gyerünk, meg kezd bebaszni azért. Anyhow, if you're after an RK rendezvous, the good news is those guys are everywhere. But it's not like a civilian can just stroll up and ask, "Hey, are you RK?" and expect to get an answer. Ez gyakorlatilag vérrel papírra írva van és le van pecsételve, hogy Saorit megint be kell öltöztetni, mint az előző gémbe. Szerintetek nem? Just a bit, yeah. Őrület. So I say, why not let the boys do the chasing? Wouldn't be hard for an enchantress like you. But honey, we need to do something about your look. Some nice clothes and a little makeup, and you'd be unstoppable. Oh yeah! Really? My turn to second something. I suppose I would need to look approachable. Talk told me once that if you ever felt like it, Saori-chan, you could put every hostess in Kamurocho to shame. I've got to admit, I'm curious. Well, a good hawk hides her talent. A good hawk hides. You're saying I should dress like a hostess for this? Well, I'm sure there are other ways. But if you want a foolproof plan to snag an RK, you've got one. Oh, if you want, I can get you some looks, and you can choose what you like. Be kell I get the öltöztetnünk. message. And I suppose I'll take you up on that. Oh, pedig a múltkor is olyan nehéz Then volt, leave the rest srácok. to me. Kezdődik. Ajjajjajjajjajjaj. Na jó. Mi legyen a gönc? Hűha! A múltkor valami vörös cuccra mentünk rá, nem srácok? A múltkor ilyen vörös téma volt? Nem emlékszem, az a baj jól. Vagy valamilyen... kék? Vagy kék, nem emlékszem. Most el kéne térjünk ezektől. Vörös volt. Jó, akkor most legyen ilyen. Nem, nekem adja ez. Csináljuk így. Jó, ezzel várjunk még. Várjatok.
A séró. Ajajaj. Nem. Ez a dupla coff, ez no. Oda nézzél. A felkötött. A hosszú haj. Jó kérdések ezek nagyon, srácok. Ez se Fermi. A színes hajra annyira nem mennénk rá, szerintem. Úgyhogy meg kéne maradni így a sötétnél. Amennyire lehet, de meglátjuk. Nem kéne nagyon túlzásba vinni, de azért rápörgünk. Nem vagyok biztos ebben a hajban, srácok. No. Nem vagyok benne biztos. Ebben talán biztos... Hát... Ebben sem vagyok biztos. Talán így? Talán? Nem tudom, tudjátok, hogy nem vagyok jó ebben. Szemöldök. Ez nem. Ez se, fúj. Talán ez. Az a baj, nem... Jó, mondjuk igen. Kell-e ilyen kikence? Kell. Elég ennyi. Még nem döntöttünk színek mellettok is. Jól áll a haj? Oké, zsír. Ez ilyen shade. Hűha. Nem. Hűha, nem. Jó lesz. Maradjunk ennél. Alakul. Júj. Jó, ebben nem vagyok még biztos, hogy ez kell. Kontaktlencse az... A gyilkosat ezt a múltkor is bedobtuk. Nem kell, nem? De nem tudom. Sárga nem kell még. Nem vagyok egy nagy sminkes ember, de ezek a jakuzák tuti azok. Nem. Nem. Maradjunk ennél. Ez jó lesz így. Jó. Én azt mondom, hogy ez így elmegy egynek, nem? Jó, eddig jó. Szemüveg kell le. Jó. Na jó, azt vegyük le. Vagy ne? Hagyjuk ezt a végére. Fülbevaló? No. Nyaklánc? De mennyire? Én nem vagyok ezekben jók. Én nem szeretem ezeket az ékszereket, srácok. Egyáltalán nem. Sajnálom. A körömlakot az egyáltalán nem. A csém, a sekkaparó, a kurva életbe. Jó, rakjunk, mert ezek jakuzák. Legyen, óra. Óra kell. Igen. Szerintem elég az óra. Ez mi a franc? Legyen a nyugodtság parfüm. Azzal megkentük. Nem tudom, mit mondtak egyébként, srácok, de én nem aggatnék rá több lófaszt. Ez a gyűrű, meg ez az óra, ez így elmegy nekem, nem tudom. A szemüvegen gondolkozom. Mert amúgy szerintem okés. Színben passzolnak az accessoriók. Visszafogottabb, igen, mert utálom a... Mindegy. Próbáljuk ki a szemüveget, srácok, azt, ha nem. Az a bajom a szemüveggel, hogy rámentünk erre az arany-fekete témára, így minden szinten. De a szemüveg ezüst. Úgyhogy az a baj, ennek meg kék a keret, hogy a faszért nem lehet, bazd meg izé.
Nem kell. Nem kell. Nem kell. Nem kell. Ez így showstopper, nem? Szerintem jó. Nope. Fülbevaló. Nem tudom, mi ízlések és pofonok, srácok. Szerintem a fülbevaló a legnagyobb hülyeség, amit ember kitalált. Még a fiúknak is jobban áll. De ezt egy buta ember mondta, akinek a véleménye 2 fillért se ér. Vah. Fúj. Oké. Én azt mondom on. Ezért 4000 SP-t kaptam. A miniboss fightért 700 jár, csak mondom. Would you look at that? Doc was right. Na nézzük meg a természetes fényben. You sure about that, Mari-san? I hardly feel comfortable wearing this in front of you. What are you saying? You're so pretty. I wouldn't say so. Really? A rossz munkát végeztünk? Oda nézzél! Oda nézzél! There is one thing that Már sántítanak hazafele az emberek. What's that? pride. That's the final touch you need. Pride in your own beauty. Igen, persze. Ipar, igen, azt kellett volna énekelnem. És miért? Köszi szépen a 7 hónapot. Aticsi, köszi a 45-öt. Köszi, srácok. As a lawyer? Yes, there it is. Go ahead and take a look. Oda nézzél csak! Milyen rosszul sikerült? Már mindenkinek áll. Abba a pillanatban. Nézzétek meg, Marit mindjárt szétveti a vágy. Szerintem jó lett. Szerintem jó lett. Now, let's go dangle the bait. You mean us, right? You bet. Two nightlife girls like us alone. Ó, hogy velünk jön Mari. Hát az easy. Ő tudja, hogy mit kell csinálni. Meg be is van baszva. 4 éve. Why don't we take a walk? Are you sure? I don't want to drag you into this. Are you kidding? And miss the chance to see this makeover in action? But really, I want you to succeed. I promise I won't be a bother. Oké. Akkor megvan a terv. Ki van találva? Szépen nyugodtan haladunk. No probléma. Elsétálunk oda az utca végig, és reméljük, hogy az árkés fiúk ránk jönnek. Mint a gép. Mint légy a szarra. Hogy járni nem valami szépen jár? Hát, ez amiatt van, mert Saori-san nem annyira nőies. Ez a lényege, vagy a poénja az egésznek. Excuse me, ladies. You, get lost on the way to the beauty pageant? We're already out for a drink. Maybe heading to work somewhere in town? Oh, we're just two girls bar hopping by our lonesome. Isn't that right? Mm-hmm. Oh, in that case, why don't you roll with us? I know a great place. You could drink all you want. Wow, you guys loaded or something? Na, ez a csávó, bazd meg! Ez azt megmondta. Érted? Nem kell mindenféle ilyen fancy szar, cheesy, csajozó szöveg. Elviszünk egy bárba titeket, annyit visszük, amennyit akartok. Oké! A Marinak ennyit kell csak mondani. Let's go! Kell itt jönni, hogy de szép szemed van, meg minden. Nope! Ki kell derítenünk, hogy RK embereke.
Hogy derítsük ki? Mivel? Azért egyenesben nem kérdezem meg őket, hogy arkéke. Azt sem fogom megkérdezni, hogy ismernek-e. Legyen a harmadik válasz. Yeah, man! You know, I think you guys may have caught me at the perfect time. What I'm saying is, tonight, I want to take a trip on the wild side. Oh, yeah! Talk to me, baby. There's this guy in my life, a real choir boy. And being with him's got me feeling so repressed. Now I know I should behave like a good girl, but I figure I owe it to myself to cut loose every now and again. Not that. Oh, you never told me that, Sari-chan. Damn, girl. I'll get Nagyon rápörögtek mi? Yeah! Let's get drunk and dirty. Uram, Isten az égbe. Thing is, we all know the biggest party people in town are RK. I heard they can really spice things up. Szóval a rossz kislánynak mutatja be magát, és ezért akarja, hogy az RK-vel akar bulizni. But Sari-chan, why limit yourself to RK? I think Ó, értitek már a kivetett hálót? Micsoda csapda. I'm starting to think we were meant for each other. És most bevallják, hogy ők azok. K-Jax Official, köszi szépen, haver. Wait, don't tell me you're... Not supposed to be blurting it out, but yeah. We're RK. Atombomba! Shoot. RK wouldn't be what it is now without us. Never thought it'd get this big either. Mindent elmondanak. Yes. Na, valahogy rá kell tereljük a szót a keresett bulira. RK has Kamurocho pretty much wrapped around its finger now, huh? Just about. Time of the Yakuza laying down the law is over. A tervet tudjuk, hogy az RK mire készül, mert ezt kiderítettük Yagamiékkal. Like all the old legends. Now the underground world is a jungle. Winning the fight's all that matters. Wow, must be hard. But I think that's hot. Ez egy fantasztikus mondat volt, Marita. Weren't you RK guys looking for someone recently? A man who disappeared a few years ago? Nem esik le nekik, hogy ez egy vallatás? We were looking for this dude who ran a girls' bar. See? I knew you guys would know what that's about. Oh well. 5 years ago, he suddenly disappeared. Ezt tudjuk. That's not even news in Kamurocho. Igen, gyakoriak az eltűnések, ezt is tudjuk. Crazy though. What happened to him? You ever end up finding the guy? Nah, didn't work out. No surprise, he was just a punk anyway. Name was Kawhi. Way I heard it, some of his old friends rolled up on him one night. Egy régi barátja? Was trouble from another town catching up to him. Aha, hogy valami régi barátja végzett volna bele? Egy másik városból? That's the last time anyone saw the dude. 5 évvel ezelőtt valami régi haverja végzett. Wow. I'm thinking they bumped him off. If he was still breathing, he'd be back by now. És úgy biztos benne, hogy meghalt. Picked up his final paycheck. I guess he's fish food now. Or they buried him on some. Nem vette fel az utolsó fizetési csekkjét, szóval biztosak benne, hogy meghalt. Don't know. De nem tudják, hogy kitette. Young, both men and women. Doesn't sound like a gang thing. Who knows, right? It was 5 years ago. Szóval legalább 10-12 ember tuszkolta be Kawait egy furgonba. Lehet, hogy összejut az egész régi osztály, srácok? Erről szólt volna az osztálytalálkozó? But if you heard all that, there must have been witnesses, right? Köszi Axel az egy évet, GG a meccshez. Kösz a meccs. Yep. Some chick working at his bar saw it all go down. At least that's what we heard from a guy who heard it from that chick. Volt valami... Where is this bar anyway? I mean some random dive bar half a decade ago? Who the hell knows? Még mindig nem gyanús nekik, hogy igen, csak kérdezgetik. But then, why would anyone be looking for Shinya Kawai now? Did someone ask RK to find him?
think that's right? Hell if I know. It's a question for the top of the food chain. But hold on a sec. Can I ask you something? Huh? Just a minute ago, you mentioned a Shinya Kawai. Nem mondták a nevét. How'd you know his full name when we never told you? Oh, shit! You're only talking to us because you wanted dirt on Kawhi. So who the hell are you? What do you think you're doing? Let go of her! Who sent you? Mondjuk meg, hogy... Szóljunk be. I wouldn't even give you my name. Now let go. Threats and violence aren't going to work on me. Oh, what have we here? Got ourselves a bad bitch all of a sudden. Too bad she can't keep her hand from shaking. That's just the excitement talking. Hűha. Big talk for a chick dressed to the nines to get info. Huh? Sorry, Chan? Yeah. You even try to fuck with us, lady! Sorry, Chun! Huh? What the... Oh! Na ez igen! Már vártam, hogy feltűnjön, bazd meg! Asshole! Mióta vártuk, hogy Higashi visszatérjen, bazd meg? Mekkora rész, kurva jó! These jerks are popping up like roaches. No thanks needed. Just be careful on your own, especially when you're beautiful. Oh! Thank you so much, Higashi-san. I just said you don't... Wait, how'd you know my name? Nem ismeri fel. It's me, Shirosaki, from Genda Law Office. It's been a while. Holy shit! No way! Igen, mert ő nem találkozott vele, amikor legutóbb kiöltözött. Sensei. I didn't recognize you. You look incredible. Nem tudtam, hogy teszik vissza Higashi, de azért ez király volt. Tehát mennyire zsír. You're the one who is incredible. This is all my fault. I was the one who put Mari-san in danger. You really saved us. Young, strong, handsome. That's 3 out of 3 for me. Those guys were RK. Town's practically overrun with them these days. Oké, köszi a linkeket, Galbasszalám. Igen, csak elmesélte, hogy ki az, de nektek nem kell. Igen, és most abban az arkádban dolgozik full time, tehát azt az arkádot üzemelteti, ahol régen a bázisa volt. Like, I can escort you somewhere safe. I got nothing but time on my hands. Oh, you don't say. Perfect. Who says we can't still salvage some fun out of tonight? Köszi. Oh, before we do that, let me call Yagami-san. Mary Jackson. Igen, tehát annyit tudtunk meg, hogy elrabolták. Ugyanúgy egy furgonnal, mint ahogy a másik srácot. És hogy sokan voltak. When Shirosaki Sensei calls, you pick up in 2 rings. It is strange that Megy he's not Eri? picking up. Nem megy Eri. We'll try again. Miért nem veszi fel Yagami-san? Jó kérdés. Wait, he was killed? Uh-huh. Kinda gives me déjà vu now that I think about it. Here you have Aha, Kawai and Miko. ugye ez? Two known Most visszamegyünk, mielőtt ez megtörtént arra a pontra, amikor beszélt vele, és most megtudjuk, hogy miért nem veszi fel Yagami, valószínűleg valamit csinál közben. Usually the trouble is money or women. Maybe that was the case for Kawhi. Could be. Okay. We'll investigate Kawhi a bit more on our end. With RK asking around, word on the street will be loud enough to hear. All right, thanks. Meg kell várnunk Sawa Senseit, hogy végezzen a meetingjével, és tovább faggatjuk, ugye? Amasavától üzenet. Megint ez a rohadt detektív klub. Ne már!
Szóval most még idő, srácok a dolog. Vagy mindenképpen mellékküldetést kell csinálni, amíg progresszelünk, mert ugye várunk most jelenleg. Kill some time. Csak valamennyi időt kell eltöltenünk. Nézzük meg a játéktermet. Micsoda? Heaven's Golf? Látni akarom. Sir Archibald a réten? Abszolút. Abszolút. Mármint, hogyha hangjára kérdezel. Állati. Megígérem, Alice Albert, hogy nem leszek izgatott. Úgy fog bemenni, mint aki most kelt fel. Closest to pin? Bár, sejtem, mi lehet az. Próbálj ki. Abszolút Sir Archibald a réten. Overhead mode, can begin stroke. Change stroke direction. Okay. Let's do it. Szóval... Okay. Már csak az erőt kellene jól eltalálni. Shot direction. Left-right camera controls. Jó. Swing. Látjátok, a kék kis pötty hol van? Olyan 50 körül. Mi a gyök volt ez? Bazd meg! Ah, so close. De hát pont oda nyomta! Oké. Pont oda nyom... Na jó. Mi a fasz? Most oda-vissza benyomta. What the Mi a fraktál van, basz meg? Na jó. Hagyjál már! Oké. A direction jó. Mi a fraktál van? Basszeg, de most ez hogy? Hogy? Tehát benyomom, ahol kell. Na jó, én ezt nem értem. Nem értem. Pedig... De hogy tudtam túlütni? Yeah. Visszafelé pirosban állítsd meg. Pirosban? Milyen pirosban? Jaj, az utolsó kis... Oh! Tehát így közel a 0 yardnál, mert a visszafelé már csak az erő számít? Oké, azt hittem, hogy az 0. Mindjárt megnézzük. Hajá! Fuck yeah! Suck it! Yes! Erről van szó, most már értem. Most már értem. Azt hittem, hogy az a 0. Oké. Shit. De ennyire pici eltérés is azt jelenti, hogy a közelébe sincs. 0 pont. Na mindegy, de egy bement.
az egy jó messze lévő. Öcsém. Nem baj, semmi gond. Már csak 2 ütés. De csak azért nem értem, mert elméletileg ugye a távolságot lövöm be ezzel, és utána még az erőt. Már nem jó. So close. Nézem a szélirányt? Igen, eddig mind az előző 4 alkalommal a széliránnyal volt baj. Azért ütöttem túl, mert szembeszél van 3 ütés óta. A francba! Jó, nem olyan rossz. Nem olyan rossz. Ez most az 10/10, ugye? Az utolsó. Nagyon messze. Talán így? Ó, öcsém! Pedig tökre... Bázd meg! Mindegy. Új rekord. Kaptam egy premium boss. És egy limonádét. És egy szakét. Ilyen. Jó van, nem volt ez annyira rossz, meg 20 SP. Megyünk vissza a suliba. És most már amúgy megnyílik a nehezebb fokozat, amire nyilván nekem szükségem van. Figyelj, egy telibe ment teljesen véletlenül, srácok, úgyhogy ennyi. Azt nem tudom, hogy amikor rámegyek a reálra, srácok, hogy csúszszak, van, amikor szinte végtelenségig csúszik, van, amikor meg azonnal leúrik róla. És ezt nem tudom, hogy ott mi a különbség. Megnézzük, hogy végzette már. Fent van a faculty roomba elvileg. Emlékszem, hogy merre volt a lift. De a másik nem. Vagy... Most mehetünk a lépcsőn is. Ó, értem, Rioszka, az megszakított korlát. Ó, ez már 3. Shit. Áó. Ez a faculty room. Nem végzett még. Még nem végzett a tanár. Pedig nyugodtan jöttem be, ahogy mondtátok a chaten. Lehet, hogy nyugodtabban kellett volna bejönnöm. Még ennél is nyugodtabban? Élmény egyébként veletek beszélgetni van.